a János, az utolsó kert. Úgy kezdődik, hogy zavarodott békák esnek lábaid elé a viharos jégesőben. Azt várják, hogy ágakat növesz föléjük, és te gyökeret eresztesz széttárt karral. Úgy kezdődik, hogy méteres gödrök billentik ki a dolgokat, megremeg talpad alatt a talaj, de a téged övező városnyi fekete kör sértetetlen marad. Úgy kezdődik, hogy a napot váratlanul eltakarja a hold. A legjobb csillagászok is értetlenül nézik. Kocsik és testek ütköznek, mert a lámpák már csak neked világlanak. Úgy kezdődik, hogy egy metsző sikoltás berepeszti a dobhártyákat, összedönti a hidakat, megzavarja a madarak röptét, de amint megszólalsz, rögtön elcsendesül. Úgy kezdődik, hogy a föld izzani kezd belülről, a forró foltok felett új szigetek születnek, a vulkánok egyszerre törnek ki, és mélyre temetik a tőled távol esőket. Úgy kezdődik, hogy egy magányos csecsemő némán fekszik a tengerparton, áradás előtt. Mégsem indulsz el felé, megcsömörlik szíved, és zokogni kezdesz. Így kezdődik el.